Figyelem, elnézést, hogy egy kis baj volt a mikrofonnal. Szeretném közölni kedves vendégeinkkel, hogy most a tombola következik, és mindenki készítse a jegyeit, meg dobcsék, ajándékát, ez majd megnyerhető, hát jó szerencsét! Jani bácsi, a hölgyet küldjem onnan elé, legyen szíves, jó? Ki küldjek? A hölgyet, a hátsó hölgyet. Halló, figyelem, mondjuk a sorszámot, mindenki nagyon figyeljen. Nagyon igyekszel. Figyelem. Kék alapon 48-as. Várjon, ez csak Kék alapon 48-as. És el kell még azt mondanunk, hogy sok kedves üzletember, vagyis matekok, vagy magánkereskedők, rosszul mondom, magánkereskedők adtak ajándékot erre a tombolára. Ez Rufi Gyuláné, Vajtizsinyok utcai virágboltos adta. Fogadják szeretettel. Jani bácsi, veszem? Ja, jó van. Várj. Halló, figyelem! 48-as, jobb sarkába kis kocka. 48-as, jobb sarkába kis kocka. Szánta Imrének az ajándéka ilyen virágfelvetető. 48-as kék kocka. 48-as kék kocka. Jó, persze. Nincs meg a 48-as kék kocka. Halló, figyelem, hát nem akarunk nyerni, olyan sok szép tárgy van. 48-as kék kocka. Halló, ha nincs jelentkező, 48-as kék kocka. Először, másodszor, harmadszor, akkor másikat mondom, másik legyen. Na várjál, hagyd mondanak, ne, egy pillanat, mindjárt mindenki szóljon. 51-es piros abetű. 51-es piros abetű. Ötvenegyes piros abetű. Jó, várjuk a kedves nyerőt. Szánta Imre ajándéka. A gyomai divatbolt ajándéka. 89 piros D. Gyomai divatbolt ajándéka. Itt van! Itt vagyok! 89! Piros D. B vagy B? D. B vagy B, és a B vagy B. Akkor tessük be. Azt mondjuk, hogy D. 81-es piros D. Elnézést, ha itt mondjuk. 89 piros D. Kénes D, megvan. Figyelem, most egy gyönyörű
két keretezve Ibolya lakáskultúra ajándéka. Mindjárt bácsi. Ez a Gulyási Moska. Biztos is. Jó volt nekem Istelemben. 60-as piros háromszög kék karikával. 60-as piros háromszög kék karikával. Várjuk a kedves nyerőt! Szintén a Ibolya lakáskultúra ajándéka. Egy kerámia 72-es piros háromszög kék karikával. Hoteltáron szemben. 99-es piros elbetű. Lövetőként Trinda. Megvan a nyerő? Megvan? Várjuk. Halló, halló, figyelem, a Gyomai Divatház ajándéka. 96-os piros L, mint Lórán. Nem te be, Halló, halló, figyelj! Szánta Imre ajándéka. Ugye ide van egy Egyes piros C, úgy mint Cecília. Várjuk a nézzük a jegyeinket, el ne szalajtsuk ezt a jó alkalmat. Következő egy kerámia. Megvan! 68 piros szép. Kerámiát sorsolunk. Tortát is, meg övet is. De jó. Sima 34-es Ibolya lakáskultúra ajándéka. Igyanak, asszonyok! Sorsolásomra a Ferenc és nyertes, aki a pezgőt nyerte, a kórus meghívja hogy egy pezgői asztalához egy italpezgőnek. Tapsoljuk meg a nagy lelkűségét. 90-es
piros démin szénes, gyönyörű szép és finom torta. Ja, ez a Nopka Józsefné ajándéka. Nopka Józsefné ajándéka. Jó étvágyat hozzá, érdemes megtapsolni. Az előzőtől... Vigyáztam! Várjuk a szerencsés nyerte. Tapsoljuk meg a szerencsés nyertet. Most pedig a Hordót Szölcsért Sánta Imre ajándékát. Sima 65-ös. Sima 65-ös. Megvan. El kell, hogy mondjam a születi koszorúról, hogy Szálai készítette, megnézhetjük, hogy milyen szép. Köszönjük neki! Beszélni akarok veled, ha véget. Gyönyörűen, a születi koszorúból. Még mindig itt állsz azóta? Jó bírod volt, mit nem mondjak, marha jó bírod. Ráj, ma alatt szétestem volna. És kedves barátnőim, hogy mondjam, kedves hölgybarátnőim és kedves barátaim, mint hogy vidéki vagyok, mint önök zömével. Én csak olyan dalokat tudok, amit önök Ha tudnak. lehet a mikrofon közelebb tartsuk a számunkhoz, akkor biztos, hogy hangosabban fog szólni. De talán van valami plusz is, amiről önök nem tudnak. Hát akkor most elkezdem, kedves uraim, bocsánat kérek, hölgyeim és uraim, na, akkor, hát egy ilyen nagyon szerény dal következik, hogy Debrecenbe voltam, a nagy erdőben jártam. A régi kis padunkon ifjú pár találtam. Örömmel repesett feléjük a lelkem. Hol vannak ezek a Öreg cigányként van. Hoppá! Húzzatok bele! A jó hatjabot csináljatok! Figyelj már ide!
Üsd bele a nap!